Adjon az Isten szerencsés jó napot! Kis bíróként emelek önöknek kalapot. Nem húzom sokáig azt, amit akarok, csak amíg csendesen hallgatnak a lakosok. Adatig tudtára Bakonszeg lakóinak, kicsinek és nagynak, főnnek és ifjúnak, hogy megérett a szőlő, nedűt adó leve. Eljött hát a szüret, végságos ünnepet. Homálybanda húzza a talpalávalót, bort ihat a vendég 3-4-5 akót. Jöjjön el néném is, jöjjön el bátyám is, és ő nem szégyelli hozzá párját is. S ha a lába fáj vagy göthös a háta, ez csak a gyógyszer, a szüret vigassága. Délután 2-kor kezdjük a szüretnek vigalmát, oda várjuk falunak apját és nagyját. A közönségnek kívánok jó szórakozást, a magam és a rendezőség nevében. Jaj, de szépen harangoznak, talán az ingalangomnak most viszik a temetőbe, el sem búcsúzhattam tőle. Most viszik a temetőbe, el sem búcsúzhattam tőle. Jaj, de keservesen